hogyan következik, amit betanított Bogart Ferencnél, és utána az első osztály készült. Mélyen tisztelt publikum! Kérek szíves figyelmet! 5-es társulatunk megérkezett. Páratlan produkciók, válogatott attrakciók, kacagtató tragédia, könyvakasztó komédia. Ma itt lesz, mint ezt látható. S minthogy egy kis társulatunk csak egy napra létrejött, egy műéleti nagyközösség pártfogását kéreti. Első jelenetünk bemutatja, hogy milyen lenne egy diákbarát iskola. Természetesen a diákok szemszögéből. A felnőttek mindig azt mondják, legyünk jók, aztán iskolába küldenek. Legyünk jók, de hogyan? Ez itt a kérdés. Mondd csak, jónak lenni lehetséges. Ó, az menne, ha akarnám, de hogy akarjam, ahhoz az kellene, hogy körülöttünk minden megváltozzon. Először is országszerte diákbarát iskolára lenne szükség. Nekem már van is egy tervem. Valóban? Mondd el, olyan kíváncsi vagyok. Szeptember hétfő, október kedd, november szerda, december csütörtök, január péntek, február szombat, március vasárnap, április hétfő, május kedd, június szerda. Kedves tanárok, kérem ne aggódjanak! A tanítási év ezutáni szeptemberben kezdődik, csak hogy az oktatásunkra szánt idő nem 10 hónap, hanem csupán 10 jó nap. Sőt, decemberben, azaz csütörtökön, korábban megyünk haza a súlyból, már kitör a karácsonyi szünet. Áprilisban, azaz a következő hétfőn pedig a húsvéti. Nézzük csak, itt van a szombat meg a vasárnap. De ki hallottál olyat, hogy szombat, vasárnap is legyen tanítás? Maradt tehát hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, hétfő, kedd, szerda, meg fél csütörtök és fél hétfő. Ha sikerült átvészelnünk utána, mit fogunk csinálni 348 vagy 349 napig? Várjuk az új tanévet! Amíg a lányok az új tanévre várnak, a régi, vagyis a meglévő tanévben rengeteg dolog történt. Például az egyik diák azt állította a földrajzóra után, hogy találkozott egy jó tündérrel, és ugyanezt állította a földrajztanár is. Jaj, de nagy az én bánatom! Én vagyok a jó tündér, láttam nagyon elkeseredtél. Bizony jó tündér, csak egy varázslat sem is akartam. Sajnos már csak egyetlen kívánságodat tudom teljesíteni, ha azzal kiutlak a pártból. De még mennyire? Azt kívánom, hogy ezt továbbra a Himalája lábával kerüljön el. Csébú, teljesült a kívánság. Köszönöm, Milá. De miért kívántad ezt a képtelenséget? Mert ezt írtam magam. Mi csak egy jó tündér. Minőnek tisztelt a szerény iskolának. Köszönöm, fiam, hogy ilyen kedvesen szólítottál. Mivel jó kedvemben felállt, teljesítem egy kívánságodat. Nagy gondban vagyok, mert egy diákom dolgozatára egyet adtam, aztán megnéztem a térképen, és hibáztam. Ez joga a hibámat. Miket kívánnak manapság az emberek? Először a diák, aztán a tanár. Nem is tudom, mit kellene tennem. Vagy talán mégis? Csíbe, legyen minden úgy, hogy ezelőtt. Nem vagyok jó tündér, kívánságokat sem szívesen teljesítek, de megkértek, hogy adjam hírül a következőt idézem. Az okos kacsár fiatal tagjai iskolán kiemelkedő tehetségek. Gréti, Blanka és Virág ismét beneveztek az X-faktor versenyére. Lehet, hogy ezúttal csillag születik. Azért ne fogjuk vissza magunkat, és szurkoljunk nekik, hátra, most sikerül elérniük a zsűri előtt. Jó napot kívánok! Tessék mondani, ez az X-faktor elődöntője? Igen, én vagyok az egyik zsűritag, vagyis az egyetlen, aki döntető. Ki is jelentkezni szeretnétek? Úgy van, de azt hiszem már előtt kellett volna a magas síkú miatt, és ezért is, mert már mindenki mondta. Tetszik tudni, mi szerények vagyunk, mi vagyunk az okos parányok. Azért nevem Virág. Én Blanka vagyok.
Jó, meg is van a válasz. Én már meg sem merem említeni a képességemet. Dehogy nem, hogy. Nagyon szépen énekelek, úgy, mint a sztárok. Felveszem a felhallgatót, és csak dalolok. Csak az a baj, hogy még senki sem hallotta. De hát az meg hogy lehet? Úgy, hogy hangosan nem merek. Na de most már látni szeretném a produkciókat, ne vesztegessük a tisztelt zsűri idejét. De hiszen egyedül az ön idejét vesztegetjük. Éppen ezért sietős hamarosan lejár a megbízatása. Na jó, akkor húzzunk vele. Én egy válság készültem. Június volt, újontunk. Nincs tovább. Na hát ez új volt és többet. Halljuk a következő. Egy mesével készültem, ami úgy kezdődik, hogy egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kerek erdő, közepén egy kerek fa, tetején egy kerek tyúk, nem hiszem, hogy micsoda. Várj, beírom a Google keresőbe. Nos, Sebord, ez nem működik. A tehetség legyőz minden technikai akadát. Hol volt, hol nem volt. Kedves nézők, műsorunk ideje sajnos lejárt. Azonban szeretném bejelenteni önöknek, hogy a 2014-es X-Factor versenyét Tompoly Bál nyerte, aki a versenyen mint zsűritag lépett fel. Nagyszerű produkciót láthatunk tőle, hősiesen tudta tartani a műsorőt, és fantasztikusak voltak a kérdései. Nem hiába, akik Ez volt a Készátverés című műsorszám. Na milyenek voltunk? Nagyon jók voltatok, bevallom, nagyon jól sikerült. Bejutottatok az elődöntőbe, sőt a versenyt is megnyertük. Ez komoly, hurrá, könnyű győzelem volt. Lányok, nehogy maradj legyen tőlem. Szeretnék hallani hivatalos eredményhirdetést. Ezt akarjuk, igen. Tisztelt közönség, nem akartam égetni őket, de ha ragaszkodnak hozzá, ünnepélyesen bejelentem, hogy a 2014-es X-Factor versenyen az okoska lányok első helyezést értek el, annál az egyszerű oknál fogva, hogy a versenyre más jelentkező nem volt. Nos, én meggratuláltam a lányoknak, jön a következő jelentő.